Вот уже почти 20 лет. Az Arkanyi Petrov Alapítvány munkatársai közel 20 éve tanítják az embereket az egészség megőrzésére és a szervezet normális funkcióinak helyreállítására. Bármely egészségi állapot és bármely diagnózis esetén. Emberek ezrei győződtek meg az életfa technológiáinak hatékonyságában, meggyógyították magukat a legsúlyosabb betegségekből, és egyidejűleg világnézetük is változásra kényszerült. Ebben a mostani feltárófilmben megkíséreljük bemutatni azoknak az embereknek a tudatváltozási folyamatát, akik már megtalálták az öngyógyításhoz vezető utat. Majdnem 20 éves tevékenységünk során megközelítőleg 15 évet gyógyítással foglalkoztunk. Az utóbbi időben egyre gyakrabban súgták és mondták is nekünk. Nem kell másnak a keresztjét a vállunkra venni. Minden ember a saját életének keresztjét köteles cipelni. Emiatt az utóbbi időben az egészséghelyreállítás vonatkozásában már senki helyett semmit nem tettünk meg. Bár a tevékenységünk velejáró jelensége a gyógyítás. Miért? Mert a legalapvetőbb a világ értelmezés. Ha az ember helyesen kezdi észlelni a világot, akkor a betegség eltávolodik tőle. A betegség valójában egy olyan állapot, egy olyan lény, amely megfertőzi az ember tudatát. Minél több eltévejedés van az ember tudatában, annál több a problémája is. Emlékezzetek csak az antik világban a medúza gorgona képére? Egy nő. Fején kígyókkal. Szó sincs itt kígyókról. Ez egyszerűen a kígyó természetű mérges gondolatokat jelenti. Az ilyen gondolatok vezetnek ahhoz, hogy az ember sárkánnyá változik. Vagyis a gondolataink változtatnak minket, vagy sárkánnyá, vagy istenorientált személyé. Minden ember maga választja ki. Melyik felel meg neki jobban? Minden az ember tudatán keresztül történik. A világot szörnyűvé, vagy csodálatossá változtatjuk meg. S ez mind tőlünk függ. Csodálatos kis folyónk van egy kisvároskában. Annak idején még nem tanultam, csak jógára jártam. Ez a spirituális irodalom első érintése. Valamiféle próbálkozásnak a kezdete. Hogy megismerjem az elsődleges okot. Pontosabban ez már aktív fejlődés volt, de ezután jöttek a megpróbáltatások. Kaptál tudást? Kaptál egy formulát? Itt az ideje a feladat megoldásának. Как принято сейчас говорить, ну что ли, испытание, ну получил знания, выучил формулу, да, нужно все-таки решить задачу. Teljesen szokatlanul. Nagyon hirtelen kezdtem el hunyorítani a két szememre. Kórházba kerültem. 37 évesen teljesen megvakultam. Az életfa tanításában a könyvekben van egy jelentős momentum. Amikor Petrov és Arepjev keresztül mennek a falon, és a másik oldalon a mennyei atya jelenik meg, így szól hozzájuk. A hitetek miatt tudtatok átmenni, de vajon a tudásotok alapján átmennétek-e? Mostanra megértettem. Akkoriban még nem volt tudásom, de volt hitem. A hit az, ami létezik a világban, ahol az információ, az energia, a mozgató irányító erők a kozmikus szeretetet árasztják. Ha eltérünk a rendeltetésünktől, ha azt feltételezzük, hogy az összes ember azok hibáit is ki lehet javítani, ez egyszerűen hit. Sziklaszilárd hit. Nos, ez a helyzet alakult ki. Most egyszerűen tanulok az életfa rendszere alapján, és minden összeáll, mint a puzzle. Az összes élettapasztalat egységes képpé áll össze. Hogyan kell tovább lépni,
mit kell tovább csinálni, minek, és így tovább. Úgy érzem, hogy a léleknek ez olyan, mint egy korty élővíz. Odaadom elolvasni a férjemnek. Sasha, nem kellene nekünk oda utazni? Így készülünk Árkai Petrov tanfolyamára. Ezután belül mindenféle állapotok elindulnak. A lélek válaszolt rá. Mindent intuícióval csinálok. Nem tudom hogyan, de csinálom. Minden a sejt szintjén történik. Mint amikor a tudatban más világ nyílik meg. И вы знаете, просто вот какой-то взрыв сознания открывается другой мир. És ez az icipici sejt, a mennyei atyának, a teremtőnek a folytatása, és egyidejűleg a terészet is. Tudjátok, ez óriási visszajelzés a fizikai testtől, és a lélektől, belülről. Boldogság, öröm, révület, a boldogság könnyei. Magamon kívül voltam, egyszerűen sokkolva. Milyen csodálatosan reagáltam rá. Ülök a kanapén, majd hirtelen egy könyv után nyílok. Kinyitom, de valamit nem értek. Újra kezdem. De megint nem értem, mi történik. Szólok Sasának. Látod? Tudok olvasni. Akarod, hogy elolvassak neked valamit a könyvből? Olvasd. Még mindig nem hiszem el. Leülök a számítógéphez, keresek valamit, szavakat írok be a Google-be. Csak úgy. Sasha, igen, biztosan látok. És látom már azt is. Igen, látok. Végül felismertem, hogy érzések útján, belső érzéseim útján válasz érkezett hozzám a világ mindenségtől. Kéréssel fordulunk felé, és a válasza megjön. A te munkádra. Я тогда осознала на чувствах, на вот этих внутренних душевных чувствах, что отклик-то идет, мироздание к тебе всегда, вот оно откликается на твою просьбу, на твое там обращение. Mégis elfelejtkezünk erről. Csak arra figyelünk, hogy fizikai látásunk legyen. Nem is gondolunk a szellemi látásra. Ezt is meg lehet nyitni. Ezután, az esemény után, bármilyen koncentrációról is legyen szó, először a csillagokhoz, a naphoz, földhöz, bolygókhoz, és az egész emberiséghez fordulok. Először mindig mindenkihez, mindenhez, és utána következek én. Sokáig vándor voltam egy távoli világban, ahol a szívem nem a valóságban élt. Teljesen elégedett voltam önmagammal. Hiúságom húrjait gyengéden morzsolgattam. A csillagok világában elcsendesedik a szívem. A birodalmi mélyből egy hívó hang tör fel. És egyszer csak a késő élet végén, az örök élet és Isten között vagyok itt. A húrom a kozmosz rengetegében van. A húrom világok hangjai között van. És Istennel itt állok szemtől szembe, és mintha belső hangom szólna nekem. Nem az a fontos, hogy Istenben nem hittél, hanem az, hogy Isten hisz benned. Ahhoz, hogy ez a tudás átadásra kerüljön, nem elég csak eljönni és meghallgatni az előadásokat. Ahhoz, hogy átlépjünk a potenciális állapotból az aktuálisba, az embernek bizonyos irányításokat, fogásokat kell elsajátítania, és mindenek előtt saját tudatának az impulzusával kell irányítani. Ez egy munka. Munka a koncentrációval, az impulzus továbbítási sebességével, és azzal a tudással, hogy az adott dolog az adott helyzetből megváltozhat egy impulzussal. Vagyis a szabályozó utasításnak nagyon pontosnak kell lennie. Mivel nem csak tudni kell csinálni, hanem képesnek is kell lenni ezt megtenni, ez munkát igényel. Ehhez gyakorlás kell, és mi mindenek előtt ezt a gyakorlatot tanítjuk meg. Megtanítjuk hinni az embereket önmagukban.
Ez a legfontosabb alapelvünk. A következő helyzet alakult ki. Fél évvel ezelőtt bekrémeztem édesanyám hátát, és észrevettem egy nagy szemölcsöt, amely elviselhetetlenül viszketett neki. Végül azt tanácsoltam anyukámnak, hogy ez így nincs rendjén, szakorvoshoz kell fordulni. Ő felállítja a diagnózist, majd veszünk a patikában ecsetelőt, és ahol kell, bekenjük. Szót fogadott, de amikor hazajött a bőrgyógyászattól, nem ismertem rá. Nyugodt arccal, zavarodott volt. Azt mondta, hogy az orvos onkológiát állapított meg, és szövettani vizsgálatra küldte. Én éppen a fény kőtábláit olvastam, most tanultuk, hogyan kell dolgozni a daganatos sejtekkel. Mama, csináljunk egy kísérletet, javasoltam. Ez mégis jobb, mint a kemoterápia. De először megkértem, hogy emlékezzen rá, mit nem csinált helyesen az életben, vagyis át kell menni egy önvizsgálaton. A második, amit kértem tőle, hogy a technológiát, amit leírtam neki, amikor meghívja a ribosugarat, ne olyan állapotban legyen, hogy ez egy szimpla munka, hanem azzal a tudattal, hogy szereti az egész világot, a teremtőt, a ribó egy sugarat, és ilyen érzéssel végezze a feladatot. Amikor megérkeztek a vizsgálat eredményei, és minden beigazolódott, onkológia. El kell távolítani, vagy sebészeti, vagy lézeres úton. De a háta addigra teljesen rendbe jött. Minden elmúlt. Nem győztünk csodálkozni. Mama, mennyi időbe került neked? Mert neki kellett engem meggyőznie. Mennyi idő kellett neked, hogy elengedd az összes elakadást, amely ezt a betegséget előhozta benned? 4 nap. Második eset, ami mind vele történt, mind csodálatra méltó. Egyszer mama nagyon nehezen jutott el hazáig a hátában nyilaló fájdalom miatt. Már nem is tudom, hogyan sikerül segítenem neki hazáig, hogyan cipeltem őt a lefekvéshez, hogyan szedtem le a ruháit, nagyon nehéz volt. És ő, patakokban folytak a könnyei, idegbe csípődés, nagyon erős roham, késő este volt. Mit tudtam tenni? Elmentem a patikába fájdalomcsillapítóért. Bevette, és valahogyan átvészelte az éjszakát. Hát legyen, Petro. Rendben van. Megint a fénykőtáblái, most a 2. kötet. Megkerestem a gerinccel való munkát. A következőképpen történt, én lassan olvastam, ő pedig gondolatban elképzelte, feldolgozta. Voltak ott asztrálsugarak, napocska, kefécskék és babérlevél főzettel csepegtetés. Sok minden volt. Fantasztikus mentális dolgok, de a gyakorlat után az eredmény fantasztikus volt. Reggel lett, majd ebédkor hallom a bot kopogását. Elindult egyedül a mosdóba. Mama, hát te elindultál? Ebédkor elkezdett egyedül járni. 3 nap múlva pedig... Na, menjünk sétálni. S mégis utolért engem a divat előtti múlhatatlan siker. A csillagtűznek éjjeli tébolya, szabadulásom kezdeti ideje. Önbizalomra leltem, amely oly sokáig hiányzott. Megfejthetetlen a sors egyszerűségében, a lehetséges kezdet egy új ösvény. Szokatlan fénnyel látó csillagok között a hétköznapok űrét hátrahagyva, magával húzó, kúszó aggodalmából készül kitörni a lélek. Éjfél tájban a lélek kísértetiesen szabálytalanul szállt. Ne siess! Tekints föntről vissza mindenre, mit földi éned ajándékba adott.
Itt ül egy csoport. Általában 30 ember. Közülük 2-3 ember meggyógyul a legszörnyűbb betegségből, amiben ők már nem is reménykedtek. Miért történik ez meg velük, és miért nem történik meg a többivel? Mert ők elérték azt a szintet, azt az együttrezgést szellemi tudással, amely az írásokkal, a spirituális írásokkal kerülnek átadásra. És ez az együttrezgés ahhoz vezet, hogy az ember meggyógyul. Mi pedig csak a tudást adjuk neki. Ha az ember megdolgozik érte, minden sikerül neki. És sikerül is, erről szólnak az érkező tanúbizonyságok, amikor az ember a rák negyedik stádiumából kigyógyul, meggyógyul a tuberkulózisból, és az eltávolított szervek visszanőnek. Két 2016-ban két agyvérzést kaptam, egyiket augusztusban, másik a szeptemberben. A második után a szememre ment át a hatása. Így láttam csak, bal szememre egész gyenge, oldalsó látásom volt, a jobbal csak középre láttam, és azt is alig-alig. Szóval nem láttam. Kísérővel jártam. Januárban újra a klinikához fordultam, mivel javulás nem következett be. Gyógyszereket, amiket szedtem, hatástalannak bizonyultak. Hazajöttem, nagyon elkeseredett voltam. Összeszedtem a gyógyszereimet, és kidobtam. Eldöntöttem. Kész? Én fogok magammal foglalkozni. Elkezdtem ellátogatni az életfa foglalkozásokra, előadásokra. Az emberek ott már nagyon sok ismeretet összegyűjtöttek, és az egyik ilyen foglalkozáson elkezdtem valamit látni, sőt, kísérő nélkül mentem. S mindez a foglalkozásoknak köszönhető. Elutaztam Arkagyiv Petrovhoz, és ezeknek az óráknak köszönhetően a bal szememre már teljesen jól látok, és a jobb szemem is folyamatosan javul. Nem csak a szemmel foglalkozunk az életfa alapján, hanem én magam is teljesen megváltoztam. Olyan lettem, hogy számomra már nem létezik negatív. Mindenre csak pozitívan tekintek. Негатива нет. Я на все смотрю позитивно. Minden emberben isteni képesség van elrejtve. Ezekről általában fogalmunk sincs. Ez egy szintje a fejlődésünknek. A modern biológiai, genetikai tanok alapján mindenki tudja, hogy az emberi agy 3-4, néha 5% aktív állapotban lévő neuronnal rendelkezik, amely a mostani észlelésünket, fejlődési szintünket határozza meg. Mert most még ez az elérhető. Ám van egy másik véglet, amikor az agy 100% aktív neuronkészlettel dolgozik, mert felébredtek a kromoszoma néma génjei. És ekkor egy egész más valóság, egy reális élet vár ránk. A világot másképp kezdjük el látni, az ultraibolya és ultravörös tartományon túlra is, mert a realitás a nullától a végtelenségig terjed. És az ember képes lesz mindezt észlelni, mindezt látni, mindenben részt venni és mindezt irányítani. Őszintén mondva, egyáltalán nem kerestem a spirituális, szellemi fejlődési utakat, olyanokat is, mint ez most. Ide jöttem, és haladok előre. Minden a lábamon lévő kicsi ránövéssel kezdődött. Egy ismerős orvoshoz fordultam, nála tanultam, és most is nála folytatom az orvosi képzést. Az orvos azt tanácsolta, hogy menjek el egy klinikára, egy szakrendelőbe. És az én kálváriám elkezdődött. Bechterer betegséget diagnosztizáltak nálam.
A lába majdnem térdig bedagadt. Már nem tudtam járni. A gyógyszerek egyáltalán nem segítettek. A fájdalom nem csillapodott. Az orvos közölte velem. Hát itt már semmit sem lehet változtatni. Így nagyon nyugodtan, mondta tovább. Mindez nem gyógyítható. Ne is ábrándozzon arról, hogy bármi helyre fog állni. Menjen haza, szedje a tablettákat. Később egyszerűen csak a dózist fogjuk növelni. Ez minden. Tovább kutakodtam a betegségemről, és szörnyű dolgokat olvastam. Megtudtam, hogy ennél a betegségnél a gerinc 10-15 év elteltével elkezd elcsavarodni, és kérdőjel formáját veszi fel. Vissza egyáltalán nem módosul, de évről évre lassacskán érkezik meg a kérdőjel formához. Elképzeltem ezt magamnak, és szörnyen kétségbe estem. Én? Ez bekövetkezhet? De hogy így? Elkezdtem keresgélni az interneten az alternatív megoldások között, ha már az orvosok nem tudnak segíteni. És hogyan? Ittam szódabikarbonát, hidrogénperoxidot. Mintha éreztem volna, hogy megkönnyebbülök. Mindez a gyógyszerek szedése mellett történt. A tablettákat továbbra is szedtem, mert az idő múlásával a fájdalom elviselhetetlenné vált. Szörnyű erős volt. Nagy nehézségek árán keltem fel az ágyból. Nem tudtam elmenni a közértbe. Bár mégis a fájdalmak ellenére naponta egyszer kényszerítettem magam, hogy elinduljak. Eldöntöttem, hogy tovább keresek. Naomi Vákinnal is megnézettem, mert ő nagyon híres tudós, nagy tudással rendelkezik az orvostudományban, ráadásul gyógyítások is előfordulnak nála. Szüntelenül csak Árkagyi Naumovics Petrovra hivatkozott. Láttam róla könyveket, videókat, elhatároztam, hogy megnézem, ki is ez az Árkagyi Naumovics Petrov. Rákerestem az interneten, és a legelső videónál, nem fogjátok elhinni, a lelkem megsukta nekem, stopp, megérkeztünk. Ezután aktívan kezdtem el foglalkozni a technikáival, mindezt a lelkem súgta nekem. Stopp, megvan. Ez a technológia az interneten is elérhető, mindenhol könnyen, szabadon meg lehet találni. A neve az önfeltámasztás mátrixa. Itt egy szóval sem említik a gerincet, sem a betegséget, amiben szenvedek. Akkor is valamiért a lelkem, most is súgta nekem, hogy ez az, dolgozz ezzel a technikával. És én minden nap dolgoztam ezzel, egyáltalán nem kényszerből. Egyszerűen tetszett nekem. Éjszakánként Árkai Petrov hangjára, később már önállóan végeztem a gyakorlatot. Kezdtem érezni, hogy sikerülni fog. Megkönnyebbülést is éreztem. Egyszer felbátorodtam, elindultam a közértbe, de nem a közelebbibe, hanem egy távolabbiba, mert ott van egy bank is. A távolabbihoz háromszor akkora távolságot kellett megtenni, mint a közelihez. Hát megyek. Magamtól mentem, saját elhatározásomból. A vállaimat nyomja a teher, mint egy óriási súly lenne rajtuk. A gerincemre egy tonna súly nehezedik. Gyalogolok, és gondolkozom. Istenem, mi az, ami így nehezedik rám? Én már dolgozok magamon a technológia szerint. Kérlek, adj egy jelet, hogy helyesen cselekszem. Hogy ez így kell, hogy legyen. Küldj egy jelet. S történt valami hirtelen. Hihetetlen. Terhelés nincs. A hátam kiegyenesedett. Könnyedség a testben, mint egy 18 éves lánynak. Megértettem, hogy így egy pillanat alatt is meg lehet gyógyulni. Menni kell. Ha nem mész, nem haladsz, és nem érkezel meg. És én mentem tovább minden egyes nap. A 2014-es év végén, pontosabban december elején, a diagnosztizált Vektererev betegség összes szindrómája eltűnt. Csak ezután utaztam el Puskinóba az alaptanfolyamra, amelyet elvégeztem, és megértettem, hogy ez az az út, amelyen mennem kell. Az első fokot, a másodikat, a harmadikat, az oktatás összes részét, amit Árkagyi Petrov ajánl, mindegyiket el kell végezni. Én az összeset 2015-ben elvégeztem. S most
Amikor orvosokkal találkozom, és mondom nekik, hogy megterelebb betegséget állapítottak meg nálam, csak néznek engem, és azt mondogatják, hogy ők tévedtek, ez teljesen ki van zárva, hogy én most így szabadon mozgok, gyalogolok, futok. Nem is tudom, én már mindent csinálok, amit hétköznapi ember csinál. Nincsenek is tünetek, nincs betegség. Semmi sincs, ami volt. Ráadásul a lábamról a ránövés is eltűnt. Dolgok, próbálkozások, önkifejeződések, gesztusok, mik korábban nem kaptak jelentőséget, majd hirtelen fontossá váltak, és parancsolóan követelték a folytatást. A csillagok vibráló csendjén az élet, mintha ketté tört volna. Az álmokat is elsöpörve rázódultak a szépséges napok. Én magam is személyesen sokféle betegségen estem át. Többségüket egyszerűen energetikai úton hoztam át magamra. Akkor, amikor másokat gyógyítottam. Hát ezért mondták azt nekünk, ne vegyétek át másnak a keresztjét. Ha egy másik emberből kitolom, kinyomom a betegséget, hová indul az el? A betegség ugyanezen a csatornán átmegy, terált. Sajnálatos módon sok gyógyító nem tud erről, és igyekeznek mindent elvégezni saját tradíciójuk szerint, ám nem veszik észre, hogy kevesebbet és kevesebbet élnek. Mert a gyógyítók általában nem élnek sokáig. Ez egy alapszabály. A nemzetközi statisztikák szerint az orvos élete 17 évvel rövidebb az ő pácienseinél. Van miről elgondolkoznunk. Ez az információs hatások egymásra hatása. Hatsz a betegségre, és a betegség is hat rád. 2017. januárjában, közvetlenül az ünnepek után elindult belőlem a véres vizellet. A jobb oldalon fájdalmat éreztem a vese irányából, és a vizellet vérrel, illetve véres faszanyagokkal volt tele. Arkadij Naumovics anyag alapján tavaly március 6-án összeállítottam magamnak egyezetet, rövid irányelvekkel, és elkezdtem azt követni. A legfontosabb az volt, hogy teljesen nyugodt voltam, semmi kételkedésem nem volt, rosszul sül el. Hitem van, teljes hitem van, hogy mindez elmúlik. Arkadij Petrov metodika alapján dolgoztam megközelítőleg 70 napig, és minden elmúlt. Semmiféle tünet nem maradt. A legfontosabb a hit és a nyugalom. Megtörténik az emberrel a szerencsétlenség. Elkezd Arkadij Petrov tanítása szerint dolgozni, és minden rendben lesz. Minden, ami a belső látás által átadásra került, és minden, ami később alkalmazásra került ebben az életben, nagyon erős, meggyőző és pontos megerősítéseket kapott. Vagyis az, amiről szó volt szellemi szinten, később a legapróbb részletekre vonatkozó pontossággal megtörtént ebben az életben, ebben a realitásban, ebben a valóságban. Ahogyan ki is derült, ez az élet mindössze csak egy része, egy nagyon nagy átfogó életnek, amiről mi általában oly keveset tudunk. Очень большой и всеобъемлющей жизни, которой мы, к сожалению, очень мало, как правило, знаем. Amikor ez megtörtént, a fiam 35 éves volt. Nem volt semmiféle pszichikai eltérése, teljesen egészséges volt. Megnősült, de a hadseregben nem sorozták be, az obstruktív bronhitisze miatt. A férjemet és engem teljesen váratlanul ért az a hír, hogy eltűnt a fiunk. Először természetesen körbekérdeztük a barátokat, az ismerősöket, majd később a rendőrséghez fordultunk. Nagyon súlyos esemény. Bár évek teltek el azóta,
még most is fájdalmas élményként hat rám. Majd megbízást adtunk egy irodának, nyomozásra. Hat iroda nyomozott, a rendőrség is nyomozott, mi is kerestük a férjemmel, majdnem 8 hónapon keresztül. 8 hónap után megszüntették a keresést, és eltűntnek nyilvánították. Én már korábban is voltam a Noosféra központjában. Megvásároltam az összes irodalmat, ami kapható volt annak idején. Megvolt nekem az Életfa mindhárom kötete, a világ teremtése, 1, 2, 3, amelyeket már akkor is olvastam. Az ég felé fordultam, és azt mondtam. Istenem, segíts nekem! És az égbolt megnyílt. Megláttam a fényt, amely ragyogó volt a napsütésnél. Szivárvány színű ragyogó fények forogtak az égbolton az órajárásával megegyezően. Előttem a fény. A fény. Azonnal telefonáltam, és egyenesen a Noosférába készültem. Megkérdeztem, hogy tudnak-e mondani valamit nekem a fiamról a fénykép alapján. 8 hónapja eltűnt. Ők azt válaszolták, hogy fénykép nélkül is meg tudjuk mondani. Utazzunk oda. Petrov azt mondta, az önök fia él. Már mindent átnéztünk, csak a fejével van valami, nem ismeri fel önmagát. Végrehajtunk egy korrekciót, a fia emlékezni fog és telefonálni fog. Találkozni fognak. Arkadij Petrov azt is mondta még. Kész, én mindent megcsináltam. Most már utazzanak haza, és várják a telefonhívást. Mi hazautaztunk, de a telefonhívás nem jött azonnal. Mindez közvetlenül az újévi ünnepek előtt történt. Ahogyan később Misa fiam mesélte. Mama, amikor én magamhoz tértem és felébredtem, egy idegen városban találtam magam. Se pénzem, se igazolványok. Mikor az utcán az emberekhez fordultam, ők sietősen kikerültek. Ekkor megnéztem magam, csupa sár voltam, sáros rongyokban voltam. Elmentem a rendőrségre segítséget kérni, mert elveszett vagyok. Kifelé innen, itt sokan vagytok ilyenek, jött a válasz, és kizavartak. Majd eszembe jutott a telefon. Orvoshoz fordultam, majd az hazatelefonált. Van nálunk egy beteg, aki azt állítja, hogy önök a szülei. A férje majdnem infarktust kapott. Átvettem a telefont. Mama, én vagyok az. Gyertek, értem. Azonnal indulok, mondtam neki. Ő pedig elmondta, hogy hol van a kórház, melyik városban, Lazarovszkaja állomásnál. Nagyon hamar odaért a vonat. Hajnal 4-kor indult, és 6-kor már ott is voltam. Misa egyedül ült a téren, mankók voltak körülötte. Amikor odaértem, átöleltem, a kórház összes ablaka kinyílt, és mindenki tapsolt. Ez a látás, ez a megértés, ennek kiszélesedése ahhoz vezetett el, hogy maga az élet is megváltozott. Megváltozott a tanítás is, amelyet mi életfa szóval határoztunk meg. A tanítás, mintha pontosításra, kibővítésre került volna. Telve lett eseményekkel. Amikor az hangzik el, hogy az ember képére és hasonlatosságára teremtetett, ez nem egy véletlen frázis. Tovább kell fejlődni, és fejlődni. Ez egy potenciál, ez egy lehetőség, amely aktuálissá válhat, de csak akkor, ha a fejlődésünk elér egy bizonyos feszültséget a fejlődési jelenlevő kereteinkben. Ez itt egy munka. Itt nem szabad leülni egy székre és várni, hogy mikor is fog ez a jó mint megtörténni velem. Minden ember köteles ezt megcélozni, és mindent megtenni azért, hogy ez az esemény minél gyorsabban megtörténjen. Az Arkadij Petrov Alapítvány segítségével gyakorlatilag minden ember képes elsajátítani az öngyógyítási gyakorlatokat.
képes megszabadulni bármely betegségtől. Köztünk mindenki képes megnyitni az élet új területeit, ahol nincs betegség és pessimizmus, és ahol ragyog az örökké valóság fénye. És ez nem is kell túl sok. Csupán csillapíthatatlan akarat és hit a szellemünk határtalan lehetőségeiben. И вера в безграничные возможности своего духа.